középről Jászfény Szaru, Sík Bettina Pálma, a Meres Szilaj, elég komoly küzdelemben volt már így a felvezető körben is, míg legkívülről világos zöld dresszben, Puszta Monostor, egy szürke ló Karbonitól, Szolnai Lászlóval a nyeregben. Közelítenek a starthoz. Feküdjek le, mi? Feküdjek le. Vannak problémák, szó se róla, de eddig mind a három start jól sikerült, reméljük, hogy itt sem lesz belőle probléma. Minden esetre nagyon ügyes Bettina Pálma, végig nyeregben maradt, viszont elég messze van a starthelytől. Fent az indító zászlaja a magasban. Ilyenkor egy kicsit hátra mennek a lovak, jó 30 méter, 30-40-ek, és utána ismét majd befordulnak versenyirányba. Hát ezért van szükség felvezetőre, és nagyon komoly összpontosításra. Nehogy véletlenül igazságtalan legyen a start, valaki úgy veszítsen teret. Tüzikes kezd már táncolni. Természetesen láttunk már olyat, ugye nagyon sok elővágtán vagyunk már túl, amikor valaki ott ragadta a sortán. Ne felejtsük el, hogy itt is az első előfutamban a későbbi győztes elég sok hozt hagyott itt a többiek. Ismét magasban a starter zászlaja. Elég nehéz, hogy egy helyben állnak, ráadásul mondottan nehéz a dolga a Jászfény Szarui versenyzőnek, ismét egy kicsit hátrébb kell venni. Istenem, nem most már. A startvonaltól vannak problémák. Ez egyértelmű, ugye ilyen esetben a starter dönthet úgy, hogy egy kicsit hátrébről indítja a problémás lovat. Tehát ez mindig az ő felelőssége. A Nincsen Park versenyintézőségi tagja, Heinz Attila látja el a startbírói, illetőleg versenyintézőségi feladatokat hatalmas rutinnal. És egy jó indítás. Hajrá, Ildi! Hajrá! Hajrá, tüzes! Hajrá, gyerünk, gyerünk! Nagyon jó! Gyere! Még! Hiszen elindította a starter a futamot. Jász Dózsa vezet, Jász Dózsa pillanatok alatt komoly előnyre tett szert Puszta Monostorral szemben. De még nagyon sok van hátra, kérem szépen ebből a futamból. Még legalább egy jó 800 méter, addig sok minden történet. Minden esetre Jász Dózsa vezet, de a stílusból úgy tűnik, hogy Puszta Monostor résztvevőjében Karbonban még bizony van, tehát még be tudja hozni, annál is inkább, mert a Jász Dózsai ló tüzes egy kicsit fáradni látszanak. Tüzi, haj! Tehát külön harcolnak a győzelemért, és úgy tűnik, hogy a jelen pillanatban második pozícióban galopozó ló, mint hogyha jobban bírná, de hát nagyon komoly a hátránya a vezetővel szemben, a Jász Dózsai tüzessel szemben. Vezet tehát Jász Dózsa verseny, Puszta Monostor próbálja meg támadni, de most már csak egy jó 300 méterre vannak a céltól. Nézzük, mit hoz a végküzdelem. Az minden esetre teljesen... Tüzi megnyerte. És egészen biztosan megnyeri ezt a versenyt. Tüzes, az nem áll meg. Mert kibírja a fél